Hölgyeim és uraim, szép jó napot kívánok, Szuker Ervin vagyok, a sportműsor szerkesztője, vezetője. Egyetlen egy bajnoki címe hiányzik Pákai Györgynek ahhoz, hogy elérje az 50-et, pontosabban az országos 50-et. Viszont erre is megvan minden esélye, a közeljövőben ezért fog küzdeni. Köszöntöm Pákai Gyurit a stúdiónkban, szervusz, Isten hozott, és ha megengeded, akkor gratulálok a 49-hez. Köszönöm szépen, üdvözlöm a nézőket, és köszönöm a meghívást. Hogy oszlik meg ez a 49, és ismét hangsúlyozom, csak országos bajnoki címekről beszélünk, mert hogy ennél magasabb titulusod is van, nem is egy, mert hogy több sportágban is remekeltél, vagy remekelsz akár ma is. Érdekes így visszagondolva az idők során, hogy jött össze. Rövid leszek, mert mesélni nagyon sokat lehetne róla. Tulajdonképpen nagyon soknak tűnik az országos bajnoki cím, ez az 50-es szám, amit megpróbálok elérni. Az történt, hogy ugye a motorsport idején, amikor motoroztam, volt olyan év, amikor 2 kategóriába 2 bajnoki címet szereztem motorsportba. Ez talán 3 vagy 4 éven keresztül történt. Ugyanakkor megnyertem a gombfociba, asztali labdarúgásba a román bajnokságot, és ugyanakkor magyar bajnoki címet is szereztem a magyar bajnokságba. Ez 99, 2000-től 2003-ig talán, ha nem tévedek. Akkor volt, amikor évente 4 bajnoki címet is szereztem. Úgy jött össze ez a magas szám. Hát nyilván, hogy csak így jöhetett össze, mert nem vagy 120 éves, hogy ha évente mindössze csak egyet nyersz. Akkor már nagyon rosszul állnék életkorba. Az egyensúly megvan a motorsport és az asztali labdarúgás között, ilyen kb. Fele-fele arány, vagy most már jóval elbillent a gombfoci irányába? Nem, hát motorsportban 12 bajnoki címem van. Ide a csapatbajnoki címeket, azokat nem tettem, mert azt nem tudom hány van. Tehát a 3 csapatnál motoroztam, azokkal még nyertem bajnoki címeket csapatba. Az egyéni címekről van szó. Meg a gombfoci címekben benne vannak a magyarországi NB1 csapatbajnoki címek. Hát akkor valahogy igazságtalan vagy, ha a motorsporttal szemben egyik és a 2, ezek szerint jóval meghaladtad az 50-et. Igen. Hogyha azt is beleszámítjuk, akkor igen. Hát már csak azért is megérné utána nézni, hozzáadni azt a néhányat, amit a annyira szenvedély, és nem annyira tetszett nekem az egész, de belevágtam, és úgy néz ki, hogy működik mai napig. Hát mindenki elvárja, hogy a bajnok az legyen bajnok. A következő évben is, utána is, 10 év múlva is. Nálad úgy néz ki, hogy ez a gombfoci egy ilyen vége érhetetlen történet. Én elsősorban saját magamtól várom el a jó szereplést, meg amikor új csapathoz igazolok, ugye az már sokszor is megtörtént, akkor mindig arra igyekszek, hogy nehogy lehúzzam a csapatot. Na most hál' Istennek a csapatok, ahol én játszottam, ott sikerült jó eredményt hozni. Például az idéni csapatbajnoki cím volt a legkeservesebb, most itt megnéztem a statisztikát, én hoztam az évben a legtöbb pontot a csapatból, és ennek örvendek. Tehát mindig a figyelem központjában az volt, hogy ne húzzam le a csapatot, mert ugye nem edzek, mikor megérkezek a versenyre, akkor gyengének érzem magam. És itt adni. Hát gondolom, hogy az ellenfél még rosszabbul érzi magát, mihelyt te vagy a legjobb, és tőled kikap. Hát, hogyha nemzetközi szinten gondolkozunk, akkor a magyar mezőnyben van 10-15 játékos, aki a világranglista első 20 játékosában benne van.
ezek méltó és nagyon kemény ellenfelek. Tehát amikor hazajövök és megnyerek valamit, akkor nagyon sokan azt mondják, hogy hát te úgyis mindig nyersz. Így volt a motorsportban is, de sokkal kegyetlenebb és nehezebb a küzdelem, mint egy, aki kívülálló és nem látja, hogy mi történik. És nyilván, hogy mindenki bajnokot akarja megverni. Persze Óriási skalp. ez egy kétélű dolog, mert ugyanakkor félnek is a bajnoktól. Tehát picit az ellenfelek visszafogva játszanak, és inkább biztonsági játékot játszanak, amikor ellenem játszanak. Tehát ilyen kamikázé támadásokról nem igazán tudok beszámolni ellenfelek részéről. Ilyen olaszos focit játszanak? Hogy Igen. Picit fordítsuk le azoknak is, akik nem igen ismerik az asztali labdarúgást. Jó hasonlat, pontosan ez történik. Régi olaszos focit, mert most azért ott is megnyíltak a csapok az utóbbi években. Igen, de azért 30-40 évet biztonsági játékot játszottak, és megbecsülték azt az 1 gólt, azt az 1-0-t. Említetted ezt, hogy csapatokat váltasz, ezt már én se tudom követni. A magyar bajnokságban a hányadik csapatodnál tartasz? Talán 7. vagy 8. csapat. Az egész úgy kezdődött, hogy egy nemzetközi versenyen 93-ban vagy 94-ben talán, pontosan az akkori egyik legjobb játékossal játszottam. Én nem voltam benne az első 500 játékosban akkor a ranglistán, és nagyon vezettem ellene. Bejött egy alak a terembe, kérdezte, hogy te ki vagy, mondtam, hogy ki, mennyi az eredmény. Mikor meghallotta, hogy mennyi az eredmény azzal a játékossal ellene, tehát szemben, akkor azt mondta, nem akarsz játszani egy magyar csapatnál. És az volt az első csapatom, magyar csapat, ahol igazoltam. Melyik? Az Éder Árund volt a legelső magyar csapatom. Utána meg sikerült eredményeket elérni, akkor jöttek a felkérések, aminek eleget tettem, jobbnál jobb csapatokhoz igazoltam. Na most az utóbbi 3 csapat kezdődött az igazi eredmények a budapesti testvériségnél, ahol az odaigazolásom évében egyből megnyertük a bajnoki címet, utána meg 5-öt nyertünk zsinórba. Utána átigazoltam a Komló csapatához, ahol egyből megnyertük a bajnoki címet. Most meg a szombathelyi Vasi csapatához igazoltam, és sikerült megnyerni a bajnoki címet. Ha Csajoga Röcsögéhez igazolsz, akkor Csajoga Röcsöge lesz a magyar bajnok logika alapján. Nem pont így van, mert azért mellettem 3 jó játékos van, és az utóbbi 3 csapatom az tényleg világklasszis nevekkel tűzdelve volt. De akkor te is megnézed azért, hogy hova igazolsz. Persze, de hogyha szükség van rám, akkor én igent mondhatok. Hogyha valami esetleg nem tetszene nekem a régi csapatomnál, akkor eligazolok. És ez egy újabb és újabb kihívás, vagy anyagiak motiválnak, vagy valakivel összerugod a port? Hogy kell ezt elképzelni, hogy az utóbbi időben váltogatod ennyire a csapatokat? Nem igazán rugom össze a port, mert én szórakozásnak veszem az egészet. Például nem is balhézok a meccsen, hogyha igazságtalanságot látok, vagy ha a bíró is rosszul ítélt, akkor egy szót nem szólok. Én úgy képzelem el, hogy akkor értékes a győzelem, hogyha minden döntés ellen sikerül mégis győzni. Melyik volt a 49 közül a legkedvesebb címed, ha egyáltalán ilyenről lehet szó? Hát erre nehéz válaszolni. A legkedvesebb az utolsó, talán ez volt a legnehezebb. Éppen emiatt a legkedvesebb, mert a legnehezebben szerezted meg? Igen, és mindig reszkedtem, ugye, hogy nehogy a csapat miattam oda igazolok, és akkor kikapjon. Meg az idén év érdekessége az volt, hogy pont az a csapat, akitől eligazoltam, talán 62-36 meccs után,
A 36. meccsnél még nem volt eldőlve a régi és az új csapatom között a bajnoki cím. Tehát még a 36. meccs, az éves bajnokságból a 36. meccs még számított. Még ott, hogyha én egy döntetlent érek el, akkor elveszítjük a bajnoki címet. És akár az amerikai filmekben te győztél. Igen, sikerült győzzek 2-1-re az utolsó mérkőzésen. Miután az ellenfél vezetett 1-0-ra? Nem, én vezettem 2-0-ra. Nagyon figyelmes voltam, nem. Hát akkor ez csak majdnem ilyen hollywoodi forgatókönyv. Hát most már így utólag azt lehet mondani, de akkor az más volt a pszichológiája az egész mérkőzésnek. És volt olyan bajnoki cím, ami karnyújtásnyira volt, és mégis elúszott? Igen. 2 darab volt olyan. Ez azért történt, szerencsére nem rajtam ment el az a 2 bajnoki cím, esetleges bajnoki cím. Az történt, hogy egyik-másik csapatnál a csapattársak nem tudtak kiállni, tehát nem tudtak részt venni, és akkor tartalékosan álltunk, és emiatt ment el 2 bajnoki cím. Vannak ennél sokkal értékesebb címeid, említettem kétszer is, hogy itt most a 49-es szám az országos bajnoki címekre vonatkozik, hát vannak neked Európa-bajnoki, világbajnoki címeid, ezek statisztikájával hogyan állsz? Hát nemrég olvastam, vezetnek egy ilyen statisztikát a magyarországi sportkedvelők, az asztali labdarúgás kedvelők, és jól állok ebbe a statisztikába. Ugye én csak a 90-es évek után kezdtem játszani, mai napig vannak játékosok, akik a 60-as évektől játszanak, ugye itt korhatár nincsen ebbe a sportba. Ők azért több bajnoki címet nyertek, mint én nem állok rosszul az utóbbi évekkel. A statisztika azt mondja, hogy az utóbbi 10 év talán egyik legeredményesebb játékosa vagyok a magyar bajnokságban és a nemzetközi mezőnyben. Ugye azt mondják, hogy a csúcson kell abba hagyni. Gondolom az 50. esedékes bajnoki cím egyfajta csúcsot jelentene. Ez lesz az a csúcs, amely után abba hagyod, vagy még van egy jó pár csúcs, amit meg kell másszál? Nincsenek így különös célkitűzések. Az én felfogásom szerint mikor bemegyek a terembe, én mindig első helyre megyek, ha sikerül, ha nem. Nincs igazi célkitűzés, hát szép kerekszám ez az 50, de a motorsportot az 12 bajnoki cím után hagytam abba. Habár nem vagyok babonás, de a 13-at nem mertem megkezdeni, ugye nem volt komolyabb baleset semmi, és akkor nem akartam feszíteni a húrt. Hát itt már rég túl vagy a 13-as számon, úgyhogy lehet tovább ereszteni. Szerintem nem fogok megállni. Az 50-et is elnyerheted az idén, erről beszéltünk, hogy nem sokára itt a nagy alkalom. Mikor és hol? December 12-én Szovátán a Kristál Hotelben lesz a verseny. Tulajdonképpen egy open versenyről van szó. Az én célom az, hogy a román mezőnyben az élvonalba tudjak végezni. Ez leegyszerűsítve azt jelenti, hogy ha jön 15 külföldi, és én 16. vagyok, de a belföldi versenyzők között az első, akkor megvan a bajnoki cím. De ez nem egy cél nálad, hogy 13. legyél? Nem célkitűzés. Jövőre milyen tervek vannak? Jövőre meg szeretnénk védeni a szombathelyi Vasi csapatával a megszerzett bajnoki címet. Azon kívül szeretném, hogy ne szerepeljek rosszabbul a belföldi bajnokságban se. Apropó belföldi bajnokság, itt hány csapat van? Lehet egyáltalán még csapatbajnokságról beszélni, mert hallani nem igen. Csapatbajnokságról nem lehet beszélni, egyéni bajnokság indul csak nálunk, ugye, amíg a 90-es évek derekán még nagyon sok csapat volt az országban, még talán 10-valamennyi helyiségből volt képviselet. Most az igazi játékerő ugye Kolozsvár, Csíkszereda és Marosvásárhely.
Mi a magyarázata annak, hogy ennyire visszafejlődött ez a sportág, amely még csak nem is egy olyan költséges sportág? Hát a mobiltelefon, ugye a média, a Facebook, az Instagram, a TikTok, meg ilyenek. Na jó, de hát ezt ki kellett volna írtsa a focistákat is, a röplabdázókat is, a kosarazókat is, és belőlük mégiscsak van. Nem egy olyan népszerű sportról van szó, mint a foci, tehát ez egy foci utánzó játék. Azonnal megtetszik bárkinek, aki ránéz, de miután észreveszi, hogy nem olyan könnyű, akkor nagyon sokan meghátrálnak, meg mi is hibások vagyunk, mert nem tettünk azért, hogy a fiatalságot kineveljük. Nos, éppen ide akartam kiukadni, hogy úgy érzitek, ezek szerint nem érzitek úgy, hogy tettetek volna eléggé sok próbálkozást ahhoz, hogy népszerűsítsétek. Voltak erőfeszítések, csak ugye én személy szerint nem tudtam többet tenni, mert a munkahelyi elfoglaltságok azok kiteszik a napi programomat. Ezért volt, hogy az évek során edzésre se tudok eljárni, tehát se motorsportban, se asztali labdarúgásban nem tudtam, én nem jártam edzésre. Talán egy évben egyszer-kétszer mentem el egy órát másfelet. Viszont van egy olyan lehetőség, hogy veszitek azt az asztalt, vagy asztalokat nyilván, és ma ezen a településen játszodjátok a bajnoki fordulót, egy hónap múlva egy másik településen, utána egy harmadik településen. Értem én a logikáját annak, hogy a decemberi döntők döntője az mindig Szovátán van, mert Szovát a remek körülményeket szokott kínálni, de népszerűsítés szempontjából talán el kellene menni máshová is. Igen, tulajdonképpen vannak lépések téve, szerencsénk is van a Csíkszeredai Marsally Istvánnal, aki sokat tesz a sportágért, meg a csíkfalvi polgármester Varga Ervin is, amennyire az ideje engedi, ő is népszerűsítési programokba vesz részt, meg szervez versenyeket. Ennyi fut az idejükből, ez még nem elég. Ez egy echte magyar sportág, hogy így fogalmazzak. De ilyen még van. Van a tékból, és a tékból lekörözött benneteket. Jó, egy látványosabb sportág, ez tény, viszont rengeteget tesznek a népszerűsítéséért. Legalább a magyarországiaknak nem járja ki az eszük, biztos kijárja. Hogy ők is próbáljanak mindenüvé beférkőzni, mindenütt ott lenni, mindenütt bemutatni, hogy milyen szép, milyen érdekes ez a gombfoci, és hogy bár végre ne az legyen, hogy hát ha nem vagy focista, akkor lehet, hogy gombfocista vagy, egy ilyen lenéző, lekicsinylő álláspont, ugye biztos te is találkoztál ezzel. Az a helyzet, hogy Magyarországon tényleges lépések vannak téve, meg szerencsések is, például a marosvásárhelyi születésű Mártonffy Pisti, ő most a Nemzetközi Konföderációnak az elnöke, ő is iparkodik, tehát minden nagy foci meccs előtt ugye gombfoci bemutató van, meg nagyon lelkesek a debreceni játékosok, ők állandóan, ők tesznek a legtöbbet emiatt, ezért bemutatókat tartanak iskolákba, rendezvények előtt, rendezvények közben, és a népszerűsítésnél sokat segít, meg ott fel is ütik a fejüket a fiatalok. De jó lenne, ha ők felütnék a fejüket a határ innenső oldalán, Debrecentől nincs távol se Szatmár, se Arad, se Temesvárad, meg ott van egy karnyújtásnyira. Nem gondoltunk rá, jó az ötlet, fel fogom hozni. Köszönöm szépen, és azt is, hogy itt voltál. Köszönöm szépen a meghívást. Önöknek meg azt, hogy velünk tévéztek ezen a héten is, tartsanak ki, egy hét múlva ismét jelentkezünk. Hajrá!